Köszönök egy tőlem mindenkit, ismételten elkezdtünk egy újabb 2B2T-s videóhoz. Egy hatalmas projekt, ami most a végéhez ért, illetve ti már úgy látjátok, hogy a végéhez ért, nekem most még csak elkezdődött, ugyanis meghívtak egy bázisra, nem is egy akármilyen bázisra, ez itt ugyanis egy Astral Base, ami mindig egy adott tematika köré épül, és elég profi építészek vállalnak benne részt, plusz most nekünk is lesz lehetőségünk egy adott épülettel gazdagítani ezt a várost, amit úgy hívnak, hogy Dubrovnik, tehát ez egy valós horvátországi településről lett mindező, illetve annak egy részéről. Nem tudom, hogy voltatok-e például Horvátországnak azon a lenti részén, ahol ez a város található, de elképesztően durva a hasonlóság, azt leszámítva, hogy felül most egy meteor az, ami felé közeledik óriási sebességgel, ugyanis ennek a bázisnak az lett a tematikája, hogy hát igen, egy város, ami szépen gyönyörűen megépül, aztán egy óriási meteor elpusztítja, és ez pont az a pillanat megörökítve, ahogy a meteor tart ide a becsapódáshoz. Na most ez még csak nemrég indult ez a projekt, szóval láthatjátok, hogy itt még bizony készülnek részei, de nézzük azt, hogy mi van már meg belőle, és akkor kezdjük is innen az elejéről, valahonnan a signboardtól, ami errefelé található. Hát, na itt, hogyha nem fog elhangzani a hangulatos szó, akkor sohasem, tehát még be is kellett egy resource packet tennem hozzá. Annyira hangulatos ez az egész, de olyan elképesztő, egy adott color palette alapján készül az egész, tehát mindenkinek ugyanazokból az anyagokból kell építeni, és aztán jóváhagyással kerülnek helyre a város különböző pontjaira az épületek. Tehát a kritériumok a következők, mindenkinek ilyen oakwoodokat kell használni, piros tetőkkel, és ilyen fehér benti részekkel, úgyhogy az alsó része az pedig ilyen köves legyen. Nekem is egy ilyen épületet kell, azért memorizálom, mert nekem is egy ilyen épületet kell majd megépítenem. Itt van a signboard, hogy kik érkeztek jelenleg meg. Mivel nincs nagyon már sok hely, ezért én csak ide tudom feltenni a sajátomat. Ez lesz a V-Bence tábla. Szóval ja, nézzük körbe, hogy mi készült itt a Citybe. Elsőnek ugye itt van maga a kikötő egy ilyen elképesztően organikus hajóval, meg mellette egy törpe, aki horgászik, ezek a törpék egyébként később még vissza fognak térni. Viszont nézzük, hogy akkor mi van itt a City Centernél, azt a vár is ott a távolban, csak így sétálni az utcákra, és egyébként ezek az épületek belülről is szépen meg vannak csinálva, tehát itt láthatunk például előbb egy kovácsot, meg volt itt egy ilyen, hát ez lehet, hogy valami fogadó, vagy valami étterem, vagy csak valakinek a háza. De ugye itt van lassan a főtér, ahova haladunk be, igen, ott lesznek a távolban a törpök, szóval oda fognak visszatérni. Hát én nem tudom, hogy ez itt mit csinál, de nézzétek meg itt megint csak az interiört. Tök jó, nagyon komolyan meg van csinálva. Ez azt hiszem pont egy olyan tök, amit hogyha leveszek, akkor Curse of Binding lesz rajta, szóval ezt rohadtul nem szabadna felvenni a fejünkre. Mert ezzel csak a kezdőjátékosokat szokták megtrollkodni. Jaj, ne, kiszabadult ez az őrült NPC, ez hogy kerül ide? Valószínűleg innen jött ki valamelyik vagomból, mert ugye itt látható, hogy az utcák is így meg vannak csinálva. Ez itt a főtér, és nézzetek csak fel a meteorra, ami fölöttünk van, és jön a becsapódás utolsó előtti pillanata. Megint kis apró részlet. Hát egyébként az NPC-t is ugyanígy megsüthették volna, nem csak a tehenet. De tök jó, menjünk, valamelyik házba menjünk be, itt valami kis virágárus. Na és vannak ezek a leszakadt darabok a meteorból, látjátok, ez például becsapódott, és itt kicsit így megrongálta a tornyot, meg itt is van egy darab becsapódva a vízre, szóval megint csak olyan sok életet visztek bele ezekbe az építményekbe. Nagyon, nagyon tetszik, és 1.12-ben van még mindig a szerver, tehát ez azt jelenti, hogy nagyon-nagyon limitáltak a lehetőségeink, hogy itt miből és hogyan mit hozunk ki, hogy jól nézzen ki, mert itt nagyon kevés a blokk még az új verziókhoz képest, meg unblock a dekorációs lehetőségek, de valahogy úgy tűnik, hogy működik a dolog. Ez itt a stash, úgymond, ahonnan lehet válogatni cuccokat, bárki jöhet ide, és akkor építhet, itt vannak bent az építőanyagok hozzá. Itt is egy ház, amiben már csapódott be meteor. Ha jól tudom, egyébként pont errefelé most van itt egy építész, ugye itt még sok minden készül, ez itt például egy új épület. Itt is van az építész társunk, Astral Bot. Na most ő valaki, aki egy proxy accounttal lépett be és építi jelenleg is, gondolom itt mellette ezt az óriási építményt, amit itt láthattunk balra. Szóval igen, vannak accountok, amiket kifejezetten ehhez a bázishoz, ehhez az Astral Base-hez vásároltak és tartanak fent, mint proxy account, ami mindig be van ide jelentkezve, tehát nem kell kiállni a priosort, amit tudjátok, vagy hát a normális queue-t, ami néha órákba vagy napokba telik, hanem van itt egy account, ami mindig fenn van a szerverem, be tudnak lépni vele, és akkor jöhetnek fel játszani. Nézzétek, így este még jobban néz ki a meteor, mint nappal. Meg egyébként a város is. Oh god, hát ráadásul ezzel a shader packkel nézzétek a folyót. Gyönyörű.
Teljesen oda vagyok ezért a pénzért. Ugye tudjátok, hogy imádom a medieval stílusú építményeket, hát nekem már a Minecraft is egy hatalmas kedvenc volt. Tehát, hogyha bármikor ilyen középkori építési stílus látok, hát az valami, az mindig a szívemhez közel áll. Még a skinem is nézzétek meg, mennyire ide passzol, mint hogyha ehhez a bázishoz lett volna tervezve ez a skin. Sőt, mindenki, aki részese az Astral Brotherhoodnak, az kap egy ilyen medált, ami most így a nyakamon is rajta van, szóval ez ideiglenesen fenn van a játékosan egészen addig, ameddig a base-en tartózkodnak. Na de úgy látom, hogy kezd feljönni a nap, ami csodálatos, mert látjátok, ott van a városnak a határa, az épülő fal. Hát egy két szekcióra osztható ez a kis Dubrovnik. Az első, ugye, amit láthatunk, ez a piros tető, oakwood, fehér falak, stb. A másik, az pedig ezen a részen a törpöknek a szigete, ahol pedig ilyen spruce-ból épülnek a házak, zöld tetővel, és itt a gombákkal körülötte, meg, hát ez, vagy bocsánat, ezeken gnómok inkább, gnómokkal körülötte, és mondjuk lehet, hogy ilyen nagy gombák is lesznek később. Most egyelőre ez az a szekciója, amiből még viszonylag kevés készült el, csak pár kocsma, meg ilyesmi, de mondjuk még le is szállok, mert ezeknek is elképesztő hangulata van, csak így kicsit ilyen roleplayezve az ember magát. Itt van ez a kocsma, kijön ide a teraszra, és látja, hogy a távolban csapódik be az óriás citybe a meteor. Hát micsoda kilátás van innen oda. De menjünk vissza, mert akkor itt lenne az idő, hogy nekünk is legyen, mi is válasszunk egy helyet magunknak, ahol elkészíthetjük a saját házunkat, és én már egy párszor körbejártam, és azt hiszem találtam is egy egészen jó helyet itt a városnak a szélén, ahol kijelöltem az én házamnak szintén egy ilyen jó kis területet, hát ez egyszerűen tökéletes lesz, ez mint hogyha ez nekünk várt volna itt. Szóval, ja, egy körülbelül ekkora részre kéne most egy kicsit átmenni kreatívba, és tervezni ott egy házat. Na hát meg is vagyunk, ezek lennének a tervek. Hát bevallom, nem nagyon készítettem még ebben a stílusban házakat, annak ellenére, hogy nagyon szeretem a középkori dizájnt, de így még nem építkeztem. Viszont szerintem kezdőházikónak egész jó lesz, kezdőházikónak elmegy, szóval ezt fogjuk megépíteni a szerveren, és egyelőre ezek a tervek. Próbáltam maradni azoknál az építőanyagoknál, amiket ott bent láttam. Úgyhogy ja, van itt egy ilyen kis fatáróró rész, és bent meg még azért üres a dolog, szóval ez majd így kialakul. Szóval ezt a szerveren berendezem az ottani cuccaimmal, zászlókat. Tudjátok, csak így személyre szabni, hogy azért úgy mégiscsak közelebb áll az emberhez. Mert hogyha kint ugye meg is szabják, hogy milyen építőanyagokból építkeztesz, de a belsejére nem látnak rá. Oda tehetek azt, amit akarok. Például a gruppunknak a zászlóját. Szóval ja, na jó, most ezt kéne megcsinálnunk ott a szerveren is. Na, szóval itt is vagyunk fent. Hát nézzük, hogy vajon jól terveztem-e meg, elfér-e erre a helyre. Elvileg pont az út mellett, és ezen a sík terepen kéne, hogy legyen, úgyhogy itt is van a sematikja. Hát, ez így shaderben annyira nem látszik szerintem. Kell venni a shaderöket. Aha, így határozottan jobb. A legnagyobb segítség, hogy le tudjuk így bontani layerekre, és itt szépen felépíteni. Ez azért eléggé megkönnyíti az egész építési folyamatot. Szóval vagy egészben látjuk, vagy hogyha így visszaveszem, akkor tessék az első layerbe. Pusztán csak ennyit kell lepakolnunk, ki is készítettem ide az építőanyagokat, remélhetőleg elég lesz. Építsük meg, kíváncsi vagyok, hogy hány óra lesz összesen. Na hát elkészült a házikó, egy kicsit tovább tartott, mint gondoltam, összesen 3 óra volt, mire meg tudtam építeni itt a szerveren is, meg plusz 2 a tervezés, szóval 5 óra, amíg 0-tól 100-ig megvan az a házikó, de szerintem egészen belepasszol, miközben építettem, egyre jobban megkedveltem egyébként, szóval úgy érzem, hogy passzol a város hangulatához, és egy kicsit még bővítettem is ahhoz képest, mint amik az eredeti tervek voltak, szóval kerültek ide egy ilyen kis veteményes, aztán pár egyéb dekoráló blokk itt a szélén, és elkezdtem berendezni itt legbelül is. Baromi jól néz ki itt shaderrel, ennek az aranynak a tükröződése mondjuk kicsit erős. De ja, van itt egy ilyen kis hangulatos kincsestár, itt egy szék, és az emelet. Az emelet, ami még nincsen kész, szóval ez az, ami még vár, erre már nem tudtam rászállni magamat. De a lenti szint az megvan, és már csak a zászlókat kéne ide hozni, de szerintem pont kifogytam most össze a zászlóból, úgyhogy majd azt hozunk ide később. Most egyelőre még csak egy táblát tudtam lehelyezni, az zászlók azok még hátra vannak később.
Ez egyébként egy új shader, amit használják, a Complementary Shader néven hallgat. Nagyon jól néz ki, ahhoz képest nincsen Ray Tracing-es videókártya, kicsit olyan hatása van, mint hogyha Ray Tracing-et használnék, szóval... Ja, nagyon passzentos. Nézzétek, bárhova állok, ez jól néz ki. Hát akarok ilyen képeket lőni minden oldalra, várjátok, hova álljunk még. Hát ez innen is jól néz ki, a városfallal a távolban, hát ez őrület. Ja, hova menjek még? Mindenhol nyomogatom a print screen-t, azért laggol be néha. Oh god, de szép! És ott a meteor a távolban. A háttérképnek akarom beállítani. Na hát csak nem bírtam magammal, ahogy láthattátok a gyorsítás alatt építettem még 2 házat, és ide helyeztem el a környékre, szóval itt van az egyik, és itt van a másik, így nézek ki, ezeknek a belső része még nincs megcsinálva, de kívül szerintem egészen jó munkát végeztem, szóval hogy teljesen benne vannak a svéd zászló. Ezt kitette ide, ezt Hovex teszi ide, az a helyzet, igen, ezt a hülye svéd zászlót pakoljuk egyik erről a másikra, egyiknek sem kell. És egyébként nem csak ezek történtek, hanem ahogy láthatjátok, azért nekem készültek ide még szomszédok, itt is épül egy ház, ott is készült egy ilyen akadémia-szerűség, vagy valami könyvtár, nagyon jól néz ki, plusz itt is lettek még ilyen kisebb házikok, van itt egy ilyen karácsonyi részleg is, karácsonyfával, ajándékokat tesztek, ugye hamarosan a karácsonyi ajándékokat tesztek alá egymástak, itt van Rudolf the Red-Nosed Reindeer, tessék. És hát lett egy közvetlen szomszédom is, nem más, mint Hovex, hogyha már itt szóba jött, hogyha itt az idő, hogy visszaszolgáltassuk neki az zászlót. Tessék, de szépen megcsinálta a belső részét. Mondjuk itt középen az asztalon, tökéletes. Szóval igen, nekem is most már csak ez hiányzik, hogy a belső részét megcsinálgassam én is a házaknak, de hogy így haladunk, és már pedig úgy látszik, hogy így halad ez a Dubrovnik, lesz egy saját disztriktünk, egy saját kis kerületünk, mert akkor az a ház, ez a ház és ez a ház itt most már sajátnak mondható. Na, hát egy kicsivel később ismételten itt vagyunk, lassan 8 hónapja áll ez a bázis, és hát rengeteg minden változott, nem tudom, egyáltalán felismeriték-e ezt a helyszínt, ahol vagyunk, ugyanis itt van a kis házam, illetve házaink, amik készültek, de lettek új szomszédok. És nem csak új szomszédok készültek, hanem itt a távolban például megépült a fal, és a falnak a legvégén készült egy vár, illetve rengeteg minden másik építmény is, ott a kintere is egy malom, itt egy könyvtár, itt szintén csak házikók készültek, ez is valami kis mansion-szerűség, itt egy óratorony, ami szerintem zseniálisan jól néz ki, és hát errefelé meg még annál is nagyobb épületek, ahol mindjárt ellátogatunk, de először nézzünk itt a környéken körbe, hogy itt volt Hovex háza, és végül, hogyha ide visszaszállunk a kis disztrikünkbe, a kis körzetünkbe, akkor errefelé itt egy ilyen kis tornyon átsétálva, ez az épület, ez nagyon közel épült az én házamhoz. Itt el tudunk jutni egy egészen új területre, ahol egy noteblockos zenegép készült el éppen pont most, még nincsen teljesen befedve mindenhol, szóval még látszik, hogy ez hogyan épül össze, egy hatalmas szerkezetről van szó, és hát kíváncsi vagyok, hogy ki fogja felismerni a zenét, amit most lejátszunk vele. Szerintem sokatoknak ismerős lehet. De itt szépen végig sétálunk és közben meghallgatjuk. Nagyon passzol egyébként a Dubrovnik tematikájához. Úgyhogy csak így végig sétálva, kifejezetten ilyen Minecraftos érzésem van. Tudom, hogy már sokszor mondtam, de... Nem, ott voltak hasonlók, hogy noteblock zenére mentünk egy ilyen középkori területű tájon. Szerintem elképesztően eltalálva. Nem csak ez a zene, amit Enigma készített egyébként, hanem maga a bázis hangulata is. Úgyhogy nagyon komoly, de megyünk ki, szállunk tovább és megnézzük az új buildeket, amik például errefelé készültek. Ez is egy ilyen kisebb katedrális szerűsége, hogyha jól látom, mindesetre egy nagyon díszes épület, nagyon tetszik például a tetőn, itt ez a vonóhorog, ahogy itt felhúz valamelyik tetőelemet, szerintem tök jól megcsinálták. Aztán tovább szállva erre, itt elkészült egy óriási katedrál, és ugye ez itt a bázisnak a fő központja, ahol megérkeznek a hajók, na de errefelé itt megépült az új városrész, és vele együtt ez az óriási katedrális is. Mindjárt keresem az oldalsó bejáratát, hogy ezt meg tudjuk itt nézni, mert tudom, hogy itt valahol be lehetett menni egészen itt itt is van bejárat, nézzetek rá, mekkora ez az egész építmény.
Természetesen azt mondanom sem kell, hogy ezek az épületek ide lettek tervezve, szóval ezek nem letöltött szkematikok valahonnan, hanem ezeket direkt ide tervezték az építők, egyiket sem a netről szedték valahonnan, bár úgyis durva lenne megépíteni ezt ide, hanem ezek ide saját készítésű épületek. Tök jó, hogy az egészen végigrepülni. Itt is épül valami nagy, de itt még nem teljesen készült el. Ez itt a legújabb városrész. Különösen tetszenek ezek az átlós házikók. Ezeknek az építése mindig sokkal nehezebb feladat, mint hogyha az ember csak párhuzamosan akarja építeni. És itt pedig ez egy sokkal nyugodtabb, vidékiesebb, ilyen farmos terület. Hogyha megnézitek, akkor itt már sokkal elszórtabban vannak a házikók. Nagyon tetszenek ezek a kis detailek, ezekkel a marketekkel, és hát itt meg már itt végig ilyen farmok vannak. Megint csak azt kell mondjam, kicsit ilyen Minecraftos szerűen a dolog. Tök jó. Hihetetlen, hogy mekkora nagyra nőtt ez a város, mennyi játékossal bővült. Most már több mint 55 játékos építi ezt, mint mondtam, most már lassan 8 hónapja, és hát itt érkeznek az új hajók, és hát szimbolikusan ezekkel az új hajókkal érkeznek ugye a játékosok is a base-re. Itt is van, ez például itt pont egy csatahajó, ami itt ebben elkészült, de hát nem rossz, egyáltalán nem rossz. Nagyon durván beillik ez is a bázisnak a tematikájába. Na igen, szóval elég sok játékos van már, és vannak egyébként kisebb aggasztó jelek is, amit a base-t illeti, szóval az elmúlt időszakban pár gyanús tevékenység történt, például megjelentek új Nether portálok a környéken, amiknek nem kellett volna megjelennie, hiszen ezeket azonnal le kell bontani, nehogy esetleg más játékosok ezeket megtalálva megtalálják az egész bázist is. Na most nagyon úgy tűnik, hogy az egyik ilyen oldalsó Nether portál, ami megjelent nemrég, az behozott ide pár nem kívánatos Base Huntert is. Nem tudja, hogy kikérkeztek meg a bázisra, de az egészen biztos, hogy a raktárat azt kirabolták. Tehát elvitték az építőanyagokat, amikből eddig én dolgozgattam itt például, szóval hát most jelenleg nem a legjobb a szituáció, mert ez azt jelenti, hogy akik meg is találták, ha nem is romboltak, de lopni azért loptak egy adag cuccot. Ezért nagyon úgy néz ki, hogy hát meg vannak számlálva a napjai ennek a kis bázisnak, viszont ezzel a katedrálissal gyakorlatilag elkészült azt, amit el akartunk készíteni, szóval a bázis úgymond megvan kész állapotában, lehetne még persze falakkal körbevenni, lehetne még esetleg egy-két építményt befejezni, kidekorálni, stb. De gyakorlatilag a case design, amit terveztünk neki, az most már hivatalosan is elérte a végét, a célját. Nézzétek, ide is például kerültek ilyen különböző kis dekor elemek, oszlopok, lámpák, tavak, minden egyéb, szóval nem csak a házak vannak meg, azok is teljesen belülről berendezve, de most már az utcákra is szépen felkerült az a dekoráció, ami úgy egységesíti a várost, és hát itt lesz az idő, hogy megnézzük, leteszteljük, hogy vajon mennyi ideig fog még ez a bázis túlélni, és mennyi idő után fogják megtalálni azok az emberek, akik viszont már csak a pusztításért jönnek ide. Na hát emberek, megtörtént, amitől tartottunk, becsapódott az a meteor, tehát megtörtént az a grief, ami sajnos 8 hónap után már szinte kikerülhetetlen volt. Elpusztították Dubrovnikot, ennyi, elesett a bázis, amit már szinte, hát itt a szerveren szinte otthonomnak tudtam nevezni, ennyi maradt a base-ünkből, mindjárt mutatom. Itt volt a fal, a városnak a másik fele, és hát itt van a házikó, amíg így griffelés áldozatta lett. Hát végül is megtörtént, igen, a leaker rajta lett kapva, nagyon sok új játékos csatlakozott az elmúlt időszakban a bázis építéséhez, és hát volt olyan valaki, aki bizony nem építeni akart itt, hanem inkább pénzét tenni, inkább odaadni ezeket a koordinátákat valós pénzért, dollárért, csak hogy utána mások, griefing csapatok, emberek, akiknek semmi más érdeke nincsen, csak az, hogy pusztítson, azokhoz elkerüljenek ezek a koordináták, és hát azok hajlandók is fizetni azért, hogy ezt itt lepusztítsák, úgyhogy ja, megtörtént ennek is a pusztítása, illetve self-grief történt, megint csak az, amit már korábban csináltunk. Jaj, nézzétek a katedrálist, nézzétek! Tehát nem hagytuk meg, hogy végül a grieferekké legyen az öröm, nem hagytuk meg, hogy ők tudják elpusztítani, végül saját magunk betettünk, és hát én nem tudtam ezen a pusztításon sajnos részt venni, nem voltam itthon, de hogy a base-nek az építői vettek részt a pusztításon, és rombolták le porig, hogy ez másoknak ne lehessen örömforrás. Úgyhogy itt az idő elhagyni ezt a területet és belekezdeni egy újabb gyönyörűséges bázis építésébe. Nézzétek a meteort, meg úgy minden. Nézzétek így végig rajta, még a romja is nagyon szépek, pláne így naplementébe. Nagyon-nagyon tetszett ez az egész építési stílus, nagyon tetszett a
a bázisnak a története. Nagyon tetszett az, hogy több mint 8 hónapon keresztül életbe tudtuk tartani, és nézzétek, még a signboard még életben van, és hát ezzel a szerda PK-val szeretnék elköszönni. Voltak még ilyen funny kis mapártok, amiket készítettek itt a játékosok. Az utolsó pillanatig készültek új épületek, és élet volt itt ezen a bázison, de hát egyszer mindennek vége. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Ha tetszett, mindenféleképpen jelezzétek egy lájkkal, ha meg nem szeretnétek lemaradni a következő YouTube videókról, kövessétek be a csatornát, és hamarosan találkozunk is a következőben. Addig is minden jót, és sziasztok!